Éljen a YouTube. YouTube, mondja. De hangosan, hogy éljen a YouTube! YouTube. Éljen. A YouTube. Éljen a YouTube. Fönt leszek a YouTube-on, na. De... De... Azt nem tudjátok elmondani! Azt nem tudjátok elmondani, hogy... Kistelekre hány utók jövő meg? Két udó kellene. Arra Kisteleken két úton kell bemenni. De szeretnék a rózsámmal beszélni. De miért? Télen, nyáron, rozmaringos az ablakok. Jaj, de sokat áttam alatt. Még a kötény, ha én utána a balnak, én legyen, de miért? Tánbolna még engemet, férhez adni, hogy rózsa helyen vagyok. Nem vettek vele! Hogy rózsa bimbóc, hol lesz a pajtanál? Hogy mit mondanál a te kedves anyádnak? Kár volna még engemet férhez adni. Kár volna még engemet férhez adni. Rózsa helyed bimbóc lesz a pajton. Hello! Ez mekkora szív. Hallod, ezt a meglássák hónap? Oké. Hát meglássák hónapot interneten a főnökön, mint hogy jaj. Mi lesz akkor? Mi lesz? Semmi. Új kapény, ne? YouTube, mondja, YouTube. YouTube meg a YouTube.